Harmadik éve már, hogy a Csengei Napok elnevezésű háromnapos programsorozatával csatlakozik a Kultúrházak éjjel-nappal országos rendezvényhez a Művelődési Ház. A hagyományos programok mellett minden esztendőben újdonságokkal is várják a közönséget. Ezek egyike idén a Kultúraktív vetélkedő volt, melyre 4 fős csapatok jelentkezését várták. Nem adtunk ki semmilyen előzetes felkészülési anyagot, mert egyáltalán nem nehezek, és inkább a játék élvezete lesz remélhetőleg a cél, legalábbis nekünk ez lenne a fő célunk, hogy élvezik a játékot. A cseresznésben, mikor épült az erdei iskola, hány fő élként cseresznésben, mikor várható majd az újabb cseresznési program, úgyhogy ezeket itt totóba szedtük, milyen az élővilág, a növény és állatvilág, ezekre van egy-egy kérdés. Dunakömlődön a Dunakömlődi faluház építési időszaka, milyenek a Dunakömlődi faluháznak az ablakai formára, illetve kik a Dunakömlődi sportos lányoknak mi az elnevezése. Tehát úgy gondolom, hogy kicsit a település rész életébe is bele lehet így kukkantani. Emellett a kulturális központ és telephelyeinek, a Cseresznyéskert erdei iskolának és a Dunakömlődi faluháznak a tevékenységét is megismerhették a feladatokon keresztül a versengők. A Dunakömlődi és a cseresznyési település részek mellett a Malomhegyről és a konzervgyári nyugdíjas klubból érkeztek a 4 fős csapatok. Jó találkozni, részben ismerősökkel, részben már vagy itt a Művelődési Házban, vagy más egyéb nyugdíjas klub rendezvényeinken, egyébként is találkozunk táncos esteken, beszélgetős délutánokon, úgyhogy mindig egy jó alkalom arra, hogy további ismeretségeket kössünk. A helyismereti totó mellett zenefelismerési feladat, fánkevő verseny és például sportos ügyességi feladat is várt a versenyzőkre. Ez utóbbit a csomagok és a szállítók is élvezték. És mindig arra dőljön, mert gyorsabban. A versengőkre színház és mozijegyek, sóstói nyaralás és természetismereti könyvek vártak nyereményként. A legeredményesebb csapat a Dunakömlődi borbarátokból verbúválódott gárda lett. A kultúraktív vetélkedőt hagyományteremtő szándékkal szervezte meg a ház.